Hétfőtől péntekig délután 4 órától 6 óráig. És már is kezdődik a pénteki Gyújtópont. Nagyon sok szeretettel köszöntöm a kedves hallgatókat, és kedves hölgyeim és uraim, ma egy exkluzív interjúval kezdjük az adásunkat, hiszen megtisztelt bennünket itt a stúdióban Amy Sinclair, Iowa szenátor asszonya, aki egy konferenciára érkezett ide Budapestre, Magyarországra, méghozzá a szívdobbanás konferenciára, amit a Citizen Go szervezett meg a tegnapi napon. Nagyon sok szeretettel köszöntöm, szenátor asszony, és köszönjük, hogy elfogadta a meghívásunkat. A tolmácsolásban közreműködik Surjányi Dávid, nagyon szépen köszönjük, Dávid, hogy segítesz nekünk. Kezdjük is akkor azzal, hogy első alkalommal látogatott ide Magyarországra, és hogy tetszik az ország és a város? You have a beautiful city with such a rich and varied history. Coming from America, where our history is much more brief than yours, I feel like we're a bunch of young kids. Gyönyörű szép városuk van, és országuk, és rendkívül gazdag a történelmük. Ugye Amerikában a mi történelmünk igen rövid, és ezért, hogyha ide jövünk, kicsit olyan gyermeteknek érezzük magunkat. De hát gondolom, egy pár nap áll a rendelkezésére, hogy egy kicsit belelásson a város életébe. Mi a benyomása? I arrived Wednesday and went immediately from the airport to doing some sightseeing and getting to know your city. Your city is beautiful and vibrant, and I've enjoyed my time here very much. Szerdán érkeztem, és rögtön városnéző turnéra indultam, és gyönyörű a városuk is, tele van élettel, úgyhogy nagyon jól érzem magam. De hát ugye az elsődleges cél, amiért ide érkezett, ez a bizonyos szívdobbanás konferencia. Miért tartotta szükségesnek, hogy elfogadja a meghívást? It was very important for me to accept the invitation from Citizen Go to come and be a part of their conference. I've been pro-life my entire life. My faith has part to do with that, but in addition to my faith, I believe wholeheartedly that each individual person has rights that are given to them by God, and the very first of those rights, on which all other rights is dependent, is the right to life. It has been my calling to defend every individual's right to life. Alapvető fontosságúnak éreztem, hogy elfogadjam a meghívást erre a nagyszerű konferenciára. Egész életemben életpárti voltam, ami részben a keresztény hitemnek köszönhető, ugyanakkor hozzá kell tennem, hogy én hiszek abban, a keresztény hitem mellett is abban, hogy Isten által kapott elidegeníthetetlen jogai vannak az embereknek, és ezek sorában a legfontosabb az élethez való jog. Így van. Mi volt a fő üzenete, amikor felszólalt ezen a konferencián? My main message was about a bill that we passed in Iowa that it and other states have similar bills that defend the right of the unborn child from the moment that a heartbeat can be detected by an abdominal ultrasound. Arról a törvényről beszéltem, amit Iowa államban meghoztunk, egyébként több más államban is hoztak hasonló törvényt. Az úgynevezett szívdobbanás törvényről beszéltem nekik, aminek az a lényege, hogy a méh ultrahang, amikor először kimutatja a még meg nem született magzatnak az első szívdobbanását, onnantól fogva élethez való jogot tulajdonítunk neki. Igen, ezt ugye a 6. hétre teszik körülbelül. Typically that is somewhere between the 5th and 6th weeks, yes. Tipikusan a 5.-6. héten történik ez meg. És mit lehet tudni, ugye ide Magyarországra is eljutnak az abortusz törvénnyel kapcsolatos hírek, és hallottunk arról, hogy Iowában is egyesek szerint ezt a szigorú törvényt be akarták vezetni, de most hogy áll az ügy? Hatályba lépette, vagy sem? Mi ennek a folyamata? So the bill is not already in effect because it was challenged in our court system. The United States has a system of governance with checks and balances, which means the legislature passes laws, the executive enacts laws, and the judicial branch reviews them for constitutionality. And in the case of the heartbeat bill in Iowa and in every state, those bills are currently being litigated in courts concerning their constitutionality. So at this time, none of them are enacted, but it is certainly our hope that those bills will advance to the U.S. Supreme Court and will act as a challenge to overturn the Supreme Court rulings from 1973 that allowed for abortion in the United States.
Az igazság, hogy Iowa-ra és az összes többi államra is az igazság, hogy ezek a törvények még nem tudtak hatályba lépni, tehát még a végrehajtásuk nem kezdődött el, ugyanis Amerikában a fékek és egyensúlyok rendszere alapján a törvényhozó hatalom meghozza a törvényt, a végrehajtó hatalom tudná végrehajtani, de először is még van az igazságszolgáltatás, ami amolyan alkotmányos ellenőrzésként az alkotmányhoz viszonyítva végzi el a törvényeknek az ellenőrzését. Innentől fogva először mindenhol a igazságszolgáltatás ellenőrzi a törvényt, reméljük, hogy a legfelsőbb bíróságig is eljut, hogy az 1973-as that's the Roe contra Wade, yes. Versus Wade, right? A Roe contra Wade ügyet a legfelsőbb bíróság visszájára fordítsa, és elfogadják a szívdobbanás törvényeket. Ez a szívdobbanás mozgalom, egy kicsit meséljen róla, hogy hogyan, mikor indult, kinek a nevéhez köthető, és mely államokban terjed. The heartbeat movement, I wish I could say, started with me. It didn't. Bár azt szeretném azt mondani, hogy velem kezdődött ez a mozgalom, de sajnos nem így történt. In Iowa, we've been talking about how we protect and dignify all life for some time, and so this was a longer term process for us. We came about the heartbeat bill because we looked at what made the most sense in protecting the dignity of a person, and we wanted to take the conversation away from talking about a procedure, abortion, which can be very divisive, and talk about the individual human being and the dignity of each individual human being. So we stopped talking about a procedure and we started talking about the dignity of life. Iowában úgy kezdtük el ezt a gondolkodási folyamatot, hogy az élet és elsősorban az emberi méltóság szempontjából közelítettük meg. Úgy döntöttünk, hogy nem a konkrét abortusz folyamatnak a nagyon megosztó témájáról fogunk beszélni, hanem arról közelítjük meg, hogy hogyan tudjuk az emberi méltóságot megőrizni, és ezt találtuk a legalkalmasabbnak. Így hatásosabb, vagy könnyebben el lehet adni, csúnyán fogalmazva ezt a nézetet, ezt a szemléletet? Absolutely. People understand that a heartbeat can be equated with life. Mert az You emberek have a megértik. heartbeat, I have a heartbeat. Yes. Mert az emberek értik, hogy a szívdobbanás az élettel összegy, az magát az életet jelenti, hogy neked is, nekem is van szívdobbanásunk, ez maga az élet. Így könnyebb megérteni. I never want to be viewed as anti-woman. I want to be viewed as pro-life and pro-dignity of life. Sosem szeretném, hogy nő ellenesként nézzenek rám. Én élet és emberi méltóság pártiként szeretnék mutatkozni. You asked about where this movement is going and what states are involved. There were two states that had worked on heartbeat type legislation before Iowa. Iowa just came to the forefront of the news, but North Dakota and Arkansas had passed similar bills prior to Iowa's passing. Mivel kérdezted, hogy hol vannak még ilyen mozgalmak, Arkansasban és Észak-Dakotában is foglalkoznak ilyenekkel, és megszültek ilyen törvényeket, úgyhogy, de tény, hogy most Iowa került a címlapokra. Igen, elsősorban Iowa-ról hallottunk is, illetve Georgiában mi a helyzet, ugye? Absolutely. Following Iowa's passage in 2018, during the 2019 state legislative sessions, other states started passing very, very similar bills. Missouri passed a bill, as well as Ohio and Georgia and Missouri, Ohio és Georgiában is. A 2018-ban, amikor mi Iowában meghoztuk, a 2019-es törvényhozási session során, vagy törvényhozási időszak során meghozták több ilyen államban is, mint Missouri és a többi. So two states that took the heartbeat concept even further were the state of Alabama and the state of Louisiana. In both cases, they included a provision in their heartbeat bill that should the Roe v. Wade decision ever be overturned, that abortion in its entirety would be illegal within the boundaries of their state.
Sorry, what were the states? Alabama. And Louisiana. Alabamában és Louisianában még tovább vitték ezt az egész koncepciót, tehát ott még jobban szigorítottak, ott úgy döntöttek, hogy ha a Roe kontra Wade ügye esetleg valaha visszájára fordul, tehát ezt eltörli a legfelsőbb bíróság, akkor ezekben az államokban teljes abortusz tilalom lesz. Az alabamai hír eljutott hozzánk Magyarországra is, hogy ott ugye a fogantatás pillanatától kezdve gyakorlatilag betiltották az abortuszt, de akkor, ha jól értem, ez se lépett még hatályba, és akkor sehol nem lépett, ezek az abortusz törvények nem léptek hatályba még. So you are correct. None of the state laws regarding the fetal heartbeat bill or the heavy restrictions on the procedure of abortion are in effect because they've all been challenged in the courts. That doesn't mean they will never be in effect. It means there is a process of checks and balances in our system of governance. Tény, hogy sem a szívdobbanás, sem az egyéb ennél még komolyabb szigorítási törvények sem tudtak még hatályba lépni, ugyanis mindegyiket megtámadták a bíróság előtt. Ez nem azt jelenti, hogy soha nem is fog életbe lépni. Nagyon bízunk benne, hogy amikor átmegy az fékek és ellensúlyok rendszerén a törvénytervezetünk, akkor utána a legfelsőbb bíróság, ha más nem, ők el fogják ezt fogadni. Igen, egy kicsit magyarázza el a magyar hallgatóknak, mert ezt nehezen értjük, hogy mi kell ahhoz, hogy eljusson ez az ügy a legfelsőbb bírósághoz. Tehát van-e a közeljövőben reális esélye annak, hogy ezt a Roe kontra Wade esetet eltöröljék? So Iowa's bill will never make it to the U.S. Supreme Court because Planned Parenthood and the ACLU challenged our bill in our state court system. So Iowa's bill will never make it to the Supreme Court just based on that. Az iowai törvény biztos, hogy nem fog eljutni jelen állapot szerint a legfelsőbb bíróságig, ugyanis a Planned Parenthood és az egyéb abortuszpárti társaságok állami törvényhozás előtt, állami igazságszolgáltatás előtt támadták meg a törvényt. Ezért, hogyha ez így marad és nem változik, nem kerül a legfelsőbb bíróság elé. Other states' bills definitely have the potential to be challenged in federal court and ultimately be reviewed by our Supreme Court because they were challenged and filed in federal court as opposed to state. A más államokban van erre esély, potenciál, ugyanis azokat szövetségi bíróság előtt támadták meg, így a szövetségi bíróság előtti eljárások tekintetében van esély, hogy ennek a felülvizsgálata eljut egészen a legfelsőbb bíróságig. Hogy mikor, azt gondolom kiszámíthatatlan. Can we imagine what time that's possible? It's difficult to say. It is difficult to say. Courts don't move quickly. A bírósági eljárás nem gyors. I will say I'm optimistic that our recent court will be willing to at least hear the cases if they're brought before them. De optimista vagyok a tekintetben, hogy azokat az ügyeket, amiket bíróság elé citálnak, azért meg fogják minél hamarabb hallgatni. Igen. Mondhatjuk, hogy az elnök választási kampányban ez lesz az egyik legfontosabb, vagy legizgalmasabb kérdése a kampánynak? Mire számít? The abortion issue could be one of the pivotal issues. And what do you expect in this regard? So I think the issue of life, because I would rather frame it as life than death, the issue of life is definitely important in the United States, and it's one where many of our citizens are evenly divided. And I think that it absolutely can invoke strong emotions on both sides. And so, yes, the fact that this is coming before us now and in such a way, I do believe it can play a role in the presidential re-election this coming year. Én szeretném úgy mondani, hogy ez elsősorban nem az abortusz vita, hanem az életnek a témája az, ami itt a kérdés, aminek a tekintetében sajnos az amerikai társadalom gyakorlatilag egyenlő arányban megosztott. És ezért biztos vagyok benne, hogy komoly szerepet fog játszani az elnökválasztási kampányban. Ugye nagyon nehéz vitatkozni, meggyőzni az abortuszpártiakat, mert mindig a nők önrendelkezési jogára hivatkoznak. Mit tudna mondani ilyen esetekben, hogy melyik jog írhatja fölül a másik jogot? Like comparing the women's rights to the right to life. So I hate juxtaposing women's rights versus a child's right to life.
Én rettentően utálom, hogyha össze kell ütköztetnünk az anyuka jogot a gyereknek a jogával. But ultimately, when we're talking about the authority and the level of need in any given person's human rights, the right to life trumps all other rights. De hogyha már kénytelenek vagyunk ütköztetni őket, akkor nem kérdéses, hogy az élethez való jog minden fölött áll, és mindent adóászként üt. To say that not being able to end the life of your child empowers you is heartbreaking to me. To say that I'm more powerful because I couldn't overcome becoming a mother it makes no sense. Being a mother is a powerful thing. Én úgy gondolom, hogy az anyaság egy rettentő erőteljes dolog, éppen ezért a szívem törik össze, amikor azt hallom, hogy pont ennek az ellenkezője kapcsán érzik a nők feljogosítva, illetve jogilag megerősítve önmagukat, hogyha erre van joga ezt megszakítani, akkor az jelenti a nőknek és az anyáknak a teljes jogi szabadságát. Számomra ez lesújtó. Egyébként ön mit gondol, mikor kezdődik az élet a magzatnál? Ugye ez is egy vita téma, mert van, aki a szívdobbanással köti össze, van, aki pedig azt mondja, ez már a fogantatás pillanatában bekövetkezik. Ez hit kérdése tulajdonképpen valamennyire talán? So for me, when I look at the issue of life, or as a legislator, any other issue, I need to make sure that I can explain and defend my decisions based on factors in addition to faith. Törvényhozói szerepkörömben fontos, hogy úgy tudjam alátámasztani a hitemet, ami tényekben is megmutatható. So when we talk about is this conversation of when life begins, is it a matter of faith? Well, no. Science tells us that at the moment of conception, there is a new DNA sequence of a new being that's created. És e tekintetben azt kell mondanom, hogy semmi kérdés nincsen itt tudományosan, hogy mikor kezdődik el az élet, mert a tudomány megmondja nekünk, hogy a fogantatás pillanatában egy teljesen új DNS szegmens kezdődik el, egy láncolat, ami egy teljesen új életforma elindulása. Now there are those who argue that DNA sequence is not yet a person, is not yet a human being, but it's difficult to argue when something has a beating heart. It's difficult to say that something isn't alive. Na már most sokan ugye vitatják, hogy ez a DNS láncolat, ez önmagában még már emberi életnek minősíthető-e, de amikor már szívdobbanásról beszélünk, az már egyértelmű, hogy onnantól nem lehet más mondani erre, mint hogy életről van szó. De akkor ön mit gondol? Tehát, hogy már a fogantatás... So you think it's upon conception as a legislator? As a person. As a person. Személyként egyértelműen úgy gondolom. I look at the fact of new DNA, of something separate from its mother. It is certainly not its mother's body. It is entirely different DNA. Scientifically, it's hard for me to argue that life doesn't begin at conception. Tehát az én ebben a pozíciómban tudományos is azt kell mondanom, hogy nem tudok mást érvelni, mint hogy ez a DNS láncolat, ez az anyatestétől egy teljesen különálló valóság, ez nem az anyatestének a része, tehát az élet igen a fogantatástól kezdődik. Igen, tehát akkor az egy független test, amit a kezdeti pillanattól kezdve védeni, őrizni kell. That is what I would prefer. Igen, én így gondolom. Akkor ezek alapján az alabamai törvénnyel értene egyet, ez lenne a legideálisabb az ön elképzelése szerint? You agree with the Alabama legislation as well, right? Which is absolutely restricting abortion from conception. Would like to do that? We actually introduced a bill in Iowa that would identify from conception a new person. Igen, éppen ezért az iowai törvény is már a fogantatástól kezdve személyként ismeri el azt a magzatot. We were unable to pass that largely because there are so many within the pro-life movement trying to overcome infertility, and the processes surrounding that call into question with embryos available. There were concerns about what does that mean to this process of infertility treatment.
Igen, pontosabban ez nem az iowai törvénynek a része, hanem egy másik iowai törvényjavaslat, ami sajnos a különböző komplikációk miatt nem tudott átmenni, ugyanis azok a dilemmák merültek fel, hogy akkor most a különböző meddőségi vizsgálatok, termékenységi vizsgálatok esetében is most akkor ez így történik, hiszen akkor is már általában egy megtermékenyített petesejttel szoktak mahinálni, ezért végül is ez szinte azt kell mondanom, hogy a pro-life tábor miatt nem ment át, hogy már rögtön onnantól tiltsuk be az egészet, de a szívdobanástól már igen. Yes. Most biztos találkozott már gyakorlati példákkal, esetekkel, hölgyekkel, akik krízisterhesek, és azon gondolkoznak, hogy hát elvetessék a magzatot. Ilyen esetekben hogy látja, mennyire lehet őket meggyőzni, mennyire működik jól ez a rendszer az Egyesült Államokban, mennyire sikeres, hogy tartsák meg a gyermeket, a magzatot? So in Iowa, we believe in protecting and defending life, not just until it's born, but until its natural conclusion. Iowában úgy gondoljuk, hogy az életvédelem nem csak a születéstől, hanem a természetes élet végéig, tehát a halálig fontos lenne kiterjeszteni az életvédelmet. To say it's easy to overcome a pregnant woman in crisis concerns regarding giving birth to a new child, it's not easy. De azt kell mondanom, hogy egy hölgy, aki krízisben van, őt meggyőzni arról, hogy igenis adjon életet annak a csecsemőnek, akit el akarna vetetni, hát ez nem egy könnyű feladat. So we've taken steps in addition to talking about these restrictions surrounding the procedure of abortion. We've taken steps to make adoption easier and to implement tax credits to make it less costly. Úgyhogy ennek érdekében inkább meg akartuk még ezt a folyamatot is előzni olyan intézkedésekkel, hogy például az örökbefogadás folyamatát megkönnyítettük, illetve különböző adóvisszatérítési módszerekkel olcsóbbá tettük nekik az ilyen jellegű segítségkéréseket. We've also looked at those women who give birth to the child and then are confronted with the reality that they're unequal to the task of mothering. And so we have what is called a safe haven law in Iowa, where a new mother can leave her newborn child up to 30 days with a healthcare professional, a hospital, a law enforcement office, a sheriff's department, or a fire station without any legal consequences, and then that child can be adopted to a family who would love them. És egy olyan könnyítést is tettünk, hogy ha esetleg az anyuka meg is szüli a gyereket, de a születés után szembesül azzal, hogy az anyaságra nem áll készen. Iowában meghoztuk az úgynevezett biztos menedékhely törvényt, aminek az a lényege, hogy 30 napon belül a magzatot otthagyhatják egy egészségügyi szakemberrel, vagy a sheriff, tehát az igazságszolgáltatásból valakivel, aki ott van, vagy hát a végrehajtásból, tehát egy állami alkalmazottal, és akkor ők segítenek az örökbeadásban. In addition to that, we want to continue to support life. We have passed legislation that addresses suicide prevention, that expands mental health services, that allows for access to alternative treatments for terminal patients, that increases informed consent related to medical decisions. All of these are issues that expand on our belief that life has dignity and gives people the tools that they need to protect and defend their own lives. És ha már itt tartunk az életvédelmi tekintetében is az emberi méltóságnál, olyan intézkedéseket is hoztunk, hogy például öngyilkosság megelőzésére komoly programokat indítottunk el, illetve segítési vonalakat végstádiumban lévő beteg embereknek, hogy hogyan segítsük őket át ebből az életből, illetve suicide prevention, terminal illness, and what was the third one that you mentioned?
I think you mentioned informed another consent one. with medical decisions. Igen, tehát hogy, és van még egy olyan, hogy segítünk különböző orvosi beavatkozások esetében komolyabb információkat adni a tekintetben, hogy ezt elfogadják, vagy ne. Szóval ez is az életvédelem és az emberi méltóság védelmére érdekében hozott intézkedések. Azt hiszem, Magyarországon volt egy olyan ötlet, bizonyos körök be akarták vezetni, hogy minden abortuszt tervező hölgynek meg akarták mutatni a magzat szívhangját, mielőtt elvégezteti a műtétet. Ezt mennyire gondolja radikális, durva módszernek? Tehát az ultrahangot mutatják meg? Hát a szívhangot, igen, vagy So the actual sound of the heartbeat will be shown to the mothers. What do you think? Is it cruel or not? Is it cruel? Abortion is cruel. Yes. Hát nem tartom ezt túlzónak, mert kegyetlennek. Az abortusz beavatkozása kegyetlen. In Iowa, we have it is Iowa law that, in the absence of our heartbeat bill being enacted, it is Iowa law that any woman seeking an abortion must be offered, now she's not compelled, but she must be offered the opportunity to view the ultrasound of her unborn child. Iowa-ban egyelőre az van, hogyha esetleg nem is fogadják el ezt a szívhangtörvényt. Ugyan nem kötelezzük az anyukákat erre, de van lehetőségük kérni, hogy az ultrahangos szívdobogást meghallgassák. Ezzel amúgy vannak adatok, hogy mennyire szoktak élni? Do you have data? How many women choose to listen to look at the data? So at this point we don't yet. It was recently enacted, so we're only looking at about a year or so out from that, and I don't have the data yet. Még egy éven belül hoztuk meg ezt az intézkedést, úgyhogy komolyabb statisztikai adatokkal még nem tudok szolgálni. És a tendenciák mit mutatnak ezek az életvédő törvények? Segítettek már a számokon? What are the tendencies? Tehát kevesebb az abortusz Iowában? To decrease the number of abortions. So abortions in the United States have been on the decline for several years. Évek óta csökken az abortuszok száma az Egyesült Államokban. And I think that can be attributed to the broader conversation that we've been having about what abortion actually is and about the in utero development of the fetus. És ez szerintem pontosan emiatt a nagyon széles körű vita és társadalmi párbeszéd miatt van, amikor arról beszélünk, hogy az élet honnan kezdődik, magának a magzatnak a neurológiai és egyéb élettani működéseiről, amiket folytatunk. Mm-hmm. So and I think it's also important to note that in Iowa and in other places around the nation, we do work very hard to make sure that women have access to family planning tools, that they can know how their bodies work and have access to birth control and other mechanisms for preventing pregnancy, so that we're reducing the number of unintended pregnancies. És talán ami még fontosabb, hogy a nem kívánt terhességek számát is csökkentjük azzal, hogy segítünk a hölgyeknek a családtervezésben, könnyebben hozzájuthatnak fogamzásgátló szerek vagy eszközökhöz, amelyek segítségével elkerülhetőek ezek a nem kívánt helyzetek. All of those items together, whether it's the informed consent of a mother seeing her unborn child, or whether it's access to appropriate birth control, or whether it's the conversation about the dignity of life, all of those pieces are working together to make our nation a more pro-life nation, and to make our nation one where fewer and fewer abortions are being performed. Mindazok az intézkedések, amiről beszéltünk, a tájékoztatási lehetőségektől kezdve a szívdobanásig, mindazok azt szolgálják, hogy a nemzetünk végezetül egy életpártibb és ilyen tekintetben, ilyen irányba gondolkodóbb nemzetté váljon. Yes. Ezek a szigorúbb törvények egyébként segíthetnek az abortuszok számának a csökkentésében, vagy azért ez nem ilyen egyértelmű? So I think they can help. Szerintem igenis segíthetnek, minden bizonnyal. Often people do something because the government has said it's legal without thinking about what it actually means. Sok ember azért tesz meg dolgokat, mert a kormányzat legálisnak minősíti ezeket, és igazából nem is gondolja bele, hogy ez pontosan mivel jár, és mi ez. Yes. There are people who believe that if it's legal, it isn't wrong. Sokan azt gondolják, hogy ha valami legális, az immanensen nem is rossz. Yes.
Sok támadást kap a másik oldaltól, az abortuszpártiaktól, akár a Planned Parenthood szervezettől? Meséljen erről. Can you tell us about it? You know, I do. And probably my visit will prompt more. Egyértelműen is ez az itteni látogatásom is szerintem még többet ki fog váltani. I was told last night following the conference that you're brave. The statement was made to me, you're brave. And my reply was, it's easy to be brave when you're doing the right thing. Tegnap a konferencia után többen odajöttek hozzám, és azt mondták, hogy milyen bátor vagyok. Hát azt tudtam csak nekik válaszolni, hogy könnyű bátornak lenni olyan ügyben, amiről tudjuk, hogy helyes. So I could tell you about threats and attacks, but I think those are secondary to the conversation, that we need to look at the dignity of life, and that dignity is both for a woman who finds herself in a crisis pregnancy, as well as the dignity of her unborn child, and make sure that we're balancing the needs of both of the people involved in this very, very heavy conversation. Tudnék beszélni a ellenem irányuló fenyegetések és támadások sorozatairól, ugyanakkor én ezt alárendelem és másodlagosnak tartom mind a krízisben, helyzetben lévő anyuka, mind pedig az ezáltal érintett magzatnak az élete és méltóságának a védelme tekintetében. Hogyan lett önből az életvédelem egyik prominens személye vagy nagykövete, ha mondhatjuk így? Mesélj el! Dumb luck. Vak szerencse. Na, azért biztos. Please tell us. I honestly don't know, other than if I can be perfectly frank in this setting. I was originally asked to run for public office while I was reading the book of Esther. Igazából nem tudom máshonnan megközelíteni. Az igazság, hogy akkor éreztem elhivatást a tekintetben, hogy köztisztviselőként induljak, amikor az Eszter könyvét olvastam. Oh. And so I'm guessing many of your listeners will know that Esther 4:14 says, "Who knows but what you've been called to the kingdom for such a time as this." És ugye az Eszter 4:14-ben talán a hallgatók közül sokan ismerik ezt az igét, hogy felteszi ugye Márdokeus a kérdést, hogy talán nem pont emiatt a helyzet miatt kerültél te ebbe a helyzetbe, ebbe a krízis helyzet miatt. I'm fairly confident that God had the plan for me to defend the weak and those who unable to defend themselves, and I was simply willing to take up that challenge. Úgy gondolom, hogy Isten engem is elhívott arra, hogy védelmezzem azokat, akik magukat nem tudják védeni, és én nem tettem többet, mint hogy elfogadtam ezt a kihívást. Azért meséljen még a karrierjéről. Úgy érzem a szavaiból, hogy akkor egy keresztény családból származik. Gyülekezetbe is jár, keresztény gyülekezetben nőtt fel? Did you grow up in a Christian environment? I was raised in a Christian home, so the answer to that is yes. Egyértelműen keresztény családban nőttem fel. My faith was very defining, certainly as a young person and into adulthood. Fiatal korom óta a felnőtté válásom míg egészen komolyan befolyásolt engem a hit. I think it's important, though with in conjunction with that faith, that I'm logically consistent. And intellectually grounded in the reasons behind what I do as well. De fontosnak tartom, hogy a hitem mellett tehát logikailag helytálló és intellektuálisan megalapozott legyen az álláspontom. To answer specifically your question about why was I the one in charge of this heartbeat movement in Iowa, at the time we began the process, I was the only woman in the Republican caucus in the Iowa Senate, and so by default, because I was the one who could actually have given birth, I was chosen to manage this bill. Úgyhogy ha teljesen egyértelmű választ kell adnom, igazából az volt az oka annak, hogy én kerültem ennek a mozgalomnak az élére Iowában, az, hogy az iowai szenátusnak a republikánus oldalán, a republikánus táborában én voltam az egyetlen nő. Tehát a születéssel kapcsolatban én voltam az egyetlen, aki nyilatkozni tudott. Aha. És ilyen módon rám hárult ez a feladat, és én elvállaltam. Egyébként mindig is politikai, közéleti pályára készült? Nem? No. Egyáltalán nem. Hogy alakult ez így? I grew up in a very
apolitical home. My dad died never having even registered to vote, and my mother at 84 still never has. Egy rendkívül apolitikus családban nőttem fel. Édesapám úgy halt meg, hogy sosem regisztrálta magát a választói jegyzékben. Édesanyám 80 fölött van, és még mindig nem tette ezt meg. Why? Miért? I can't answer why they Nem they tudok never erre engaged. válaszolni. I showed up at my first political event at 28 years old. 28 évesen mentem el az első politikai eseményre, Mostly because I just wanted to become more involved in my community. mert szerettem volna a közösségi életben jobban szerepet vállalni. And the next day, the chair of my local party called and asked me if I would run for a local elected seat just so the party had a name on a ballot. He said, "You'll lose, but no one should be on a ballot unopposed." Igazából amikor elmentem, akkor annak a pártnak a rendezvényén az ottani tisztségviselő utána, az esemény után felhívott, hogy nem szeretnék-e a választási listájuk végére bekerülni. Előre közölte velem, hogy veszteni fogok, de muszáj, hogy ott legyen valaki, mert nem lehet nem kihívni az ellenfélnek a listáját. Aha. I did not lose. De nem vesztettem. And I've God's will. Isten akarata. exactly. And so I've been doing it, as that verse in Esther says, I live each day as if it's the purpose for which I was created. És azóta is az a filozófiám, ami szintén az Eszterben van, hogy úgy élek minden nap, hogy ezt a célt éljem meg, amire teremtve vagyok. És akkor belekerült ezek szerint So erre a pályára, és onnantól kezdve már nem volt kiút. They wouldn't let me escape. Nem engednek megszökni. Családdal gondolom rendelkezik, gyermekek. You have a family though, right? I do have a family. I am. I moved to the state of Iowa after I got married. Igen, családos vagyok. Iowa-ba pontosan házasodásom után költöztem. I am mom to the 3 most beautiful, charming, brilliant young men that any mother could possibly want to have. A 3 legnagyszerűbb, legokosabb, legcsodálatosabb fiú anyukája vagyok. 3 boys. Me too! Jaj! Ez igen, gratulálunk. Congratulations. És hát you. ugye nekünk, magyaroknak ez abszolút egy különlegesség, hogy egy szenátor eleven nő, és még családja is van. Szóval, hogy ez hogy lehet az Egyesült Államokban ezek szerint ilyen könnyű összehozni ezeket a dolgokat? That easy in the US to bring together political life and the family? Is it easy? No. Nem könnyű. No. It is. It is definitely a challenge. I've missed ball games. Hát abszolút nagy kihívás. Sajnos volt olyan, hogy ki kellett hagyjam a fiaimnak a meccsét. I know my children have eaten too much frozen pizza. És tudom, hogy túl sok Mirelli pizzát ettek a gyerekeim, többet, mint kellett volna. Junk food. But the work that I've done and the changes that I've been a part of have more than been worthwhile honestly for their future. De azok a feladatok és az a változás, amit el tudtunk indítani, az ő jövőjük szempontjából is alapvetően fontos. És hát gondolom a családja teljes mellszélességgel támogatja a munkáját. They do. Actually, and I recall a commercial that was done for radio during one of my campaigns where my 3 children described why my district should vote for me. And it was a beautiful thing as a mom to listen to your children praising you. Az egyik kerület, egyértelműen igen támogatnak. Az egyik kerületi választás során a rádiós kampányban a 3 gyerekem nyilatkozott a tekintetben, hogy miért vagyok én az alkalmas jelölt, és anyaként ezt hallgatni, hogy a fiaim dicsérnek, ez elképesztő élmény. Hát ez a zene a füleinek, gondolom, ez a legjobb visszajelzés. Még egy kicsit visszatérve az amerikai közéletre, egyébként az elnökválasztást tekintve milyen kampányra számít
számít, milyen éles versenyre. Ha jól tudom, ön republikánus szenátor, tehát nyilván annak örülne, ha újrázna Donald Trump elnök, aki jelen pillanatban azért nincs annyira könnyű helyzetben, ugye az ellene zajló impeachment eljárás miatt. Is that right? That's a pretty good analysis, and you ask what the 2020 election will be like. Without the impeachment that is currently underway, the 2020 elections would not be pleasant. Their politics has become so incredibly divisive in America. The lack of civility in American politics today is shocking in ways that even 10 years ago I couldn't have imagined. Az az igazság, hogy az impeachment nélkül is a 2020-as választási kampány rettentő mocskos lenne. Ma sajnos a politika nagyon megosztóvá vált, és az általános polgári, civil kommunikáció, ez sajnos kiveszett, és már 10 évvel ezelőtthez képest is elképzelhetetlen állapotok vannak. And I can't imagine that this 2020 presidential election will be more civil than previous ones. In fact, I anticipate just an all-out war, if you will, against all of the things that many Americans hold dear. Attól tartok, hogy biztos, hogy nem lesz jobb ez a választási kampány, mint ami korábban volt, sőt úgy gondolom, hogy nyílt háborút fognak indítani olyasmik ellen, ami rengeteg amerikai számára szívügy. Mire gondol például? What do you think of exactly what will come under all-out war? What are these values in American hearts? Honestly, Americans value honesty. We value hard work. We value our families. Az amerikaiaknak fontos a család, a kemény munka, a tisztaság, az őszinteség. On a more political level, we value our capitalism and our free markets. We value hard work. Politika szempontjából pedig abszolút a kapitalizmus és a szabad piac, amit szeretünk. Most of us are overwhelmed by taxes and regulation, and many of the proposals that are being made by the candidates currently in the Democratic primary would heap more regulation and more taxation and less freedom on the heads of the Americans who want exactly the opposite of that. Így is már nyögünk a rengeteg adóteher és különböző szabályozások alatt, és a mostani demokratikus előválasztási viták során azt látjuk, hogy a demokrata jelöltek további szabályozásokat és adóterheket rónának az amerikaiakra, pedig ők pontosan az ellenkezőjét akarják ennek. És ugye jól hallottam, még lehet, hogy Hillary Clinton újra beszáll a ringbe? Is it even possible for Hillary Clinton to come back to the ring? Fontolgatja állítólag. Anything's possible with the Clinton. Minden lehetséges egy Clinton esetében. There has been that Twitter speculation, I suppose. Ezt egyelőre inkább Twitter spekuláció szintjén ismerem. I don't foresee that she would. There are a couple of dozen Democratic candidates that have been in and out of the race. Nem tartom valószínűleg, mert egy is pár tucat induló az demokrata oldalon küzd egymással. I would anticipate one of the current candidates ultimately being the nominee for the Democratic Party. Szerintem az egyik mostani jelölt közül fog valaki a főjelöltségbe bekerülni a választáson. Tehát akkor kemény csatára számít, és azért nem mondhatjuk, hogy sima győzelem lenne Donald Trump számára. Will it be an easy win? No. Nem lesz könnyű győzelem. No. We are strongly divided, and you mentioned the impeachment process that's underway. Truly, Americans, we do love the rule of law. If our president broke the law, that's a problem. I don't see yet that he did. There's been no evidence presented to the public that identifies that he did. But that being said, we do have a process by which we follow it, and so we'll see where that goes. But that impeachment process certainly is out there hanging over this conversation about the 2020 election. Egyáltalán nem lesz könnyű ez az út, különösen az általad is említett impeachment eljárás tekintetében, ugye nagyon megosztott lett az egész társadalom, mivel Amerika nagyon, nagyon tiszteli a jog uralmát. Ezért innentől fogva várjuk ennek az eljárásnak az eredményét, hiszen hogyha valaki a jogot megsértette, annak kell, hogy legyenek következményei. Én egyelőre nem
látom, hogy az elnökünk jogot sértett volna. Én nem gondolom ezt, de természetesen meg kell várni az impeachment folyamatnak az eredményét. De az biztos, hogy 2020-as kampányra ez rá fogja nyomni a bélyegét. Igen, meglátjuk. Még akkor utoljára visszatérve az abortusz törvényekre, ön milyen trendeket lát az Egyesült Államokban, illetve itt Európában? Mondhatjuk, hogy az Egyesült Államokban akkor most egy pozitívabb időszak van abból a szempontból, hogy inkább a szigorítás felé mennek a trendek? Ugye itt Európában sajnos rossz híreket kapunk, lásd a héten elfogadott észak-írországi törvény. So I would say it depends on where you are in the United States. Eléggé attól is függ, hogy melyik államról beszélünk az Egyesült Államokon belül. Certainly in the Midwest and in the South, you see a movement towards identifying the dignity of all life. A déli és a közép-nyugati államokban egyértelműen növekedett az igény az élet és az emberi méltóság védelméért tekintetében. Conversely, you see states like New York cheering what essentially amounts to infanticide. Ugyanakkor viszont vannak olyan államok, mint New York állam, ahol meg gyakorlatilag a csecsemő tömeggyilkosság ünnepe zajlik. Yes. És Európa? Hogy látja? What do you see in Europe? Europe's hard for me to comment on, and I don't think it's my job to tell you how to manage your nations. Yes. But I would say yes, when we see nations like Ireland moving away from their long-held, long-valued belief that life matters, and it matters from the moment it's conceived, into what the Northern Ireland episode of moving even more liberal than many of the United States, which have long been the most liberal abortion laws. I think you're right. I think it's bad news, and I think the lives of the unborn are certainly under attack. Talán nem én vagyok a legjobb autoritása tekintetben, hogy Európát kommentáljam, de hogy megmondjam, hogy az európaiak hogyan vezessék a saját országukat, de valóban azt látom, különösen most az ír ügy, vagy hát az északi ír ügy kapcsán, hogy olyan szintű liberalizáció történt, ami még Amerikát is felülmúlja, pedig évtizedek óta mi voltunk a legliberálisabbak abortusz terén, és én azt látom, hogy e tekintetben Európa több országában komoly életellenes hadjárat indult el. Tehát akkor mondhatjuk, hogy nem egyértelmű, hanem a világ nagyon megosztott abortusz kérdésben, nem egyértelműek a trendek sem, hogy merre mennek az irányok. How should I say? It's very undecided, and these states and that states stay very opposite. And I would say that's a very good way of summing it up. That we are in a point in history where we're divided, where we're staring at a future that is uncertain, and I think that's reflected not only in our attitudes towards life, but of the unborn. I think it's reflected in our attitudes towards our own life. I know that in much of the Western world, suicide has been on the rise. Euthanasia is sadly advancing in many countries. The idea that life only has value if it's easy or wanted is one that's made advancements that I find shocking. I do think we're at a sort of a crisis in history as to where we're taking our thoughts and our decisions regarding the sanctity and the dignity of all human life. Én azt látom, hogy az élet tekintetében egy nagyon komoly válságot él meg, különösen a nyugati világ. Azt látjuk, hogy olyan ügyek, nem csak az abortuszra gondolok, de az eutanázia, illetve az öngyilkosságnak az arányai is egyre növekednek Európában, Amerikában, és én azt látom, hogy e tekintetben nagyon nagy ostrom alatt van az élet maga, tehát nem csak a meg nem született magzatok vannak ostrom alatt, a saját életünkkel sem bánunk már olyan szent módon, mint korábban. Igen. Bőven van dolga akkor az életvédőknek. The pro-life movement has a lot of work to do. And I think it behooves all of us who say we are pro-life to understand that pro-life is for the duration of life. És szerintem ez mindannyiunkat, minden pro-life, tehát életpárti gondolkodót, aktivistát afelé kell, hogy mozgósítson, hogy az életpártiság az egész élet során kell, hogy tartson.
Így legyen. Nagyon szépen köszönjük Amy Sinclairnek, Iowa szenátor asszonyának, hogy ellátogatott hozzánk és megosztotta velünk a gondolatait. Nagyon sok sikert kívánunk a munkájához. Minden jót! Thank you. Most pedig egy zenével folytatjuk, Fitch Foodtól meghallgatjuk a You Found Me című dalt.